Szevasztok, én Szilárd vagyok, és beszélgessünk erről a benzin vs dízel témáról. Nem szeretnék belemenni a részleteibe, hogy most melyik a jobb, mi a jobb. Arról szeretnék beszélni, ami kialakult az előző videóval kapcsolatban, és elérte a célját végül is a videó. Sikeresen bebizonyította a magyar ember, vagy a magyar társadalom egy része, hogy még mindig nem képes normálisan kommunikálni a társaival, és nagyon nehéz ugye normális, nem fröcsögő szájjal beszélni olyan témáról, amiben mindenki érintettnek érzi magát, és minden dízel fanboy odajön és küldi az ívet, mindenki doktor, professzor, mindenki kurvára tud mindent, ugye? És személyedben érzed magad támadva azzal, hogy egy rossz szót se szóltam a dízelről, pedig szólhatnék rossz szavakat róla, de azért nem teszem, mivel nem veszem a fáradtságot, hogy ilyen dolgokkal foglalkozzak, mert ugye ami engem érint általában, azzal foglalkozok. Én szeretek autózni, szeretek vezetni. Mindenki eldönti, hogy mit szeretne, milyen felhasználásra keres autót, ő neki mennyire fontos a fogyasztás, érdekli-e egyáltalán. Megjegyzem, engem már annyira nem érdekel, mivel ugyanoda el fogok jutni, hogy az nem lesz pluszba a zsebedbe, amennyit te megspórolsz a dízellel. Akárhogy fogsz vergődni, akárhogy mondod azt, hogy mennyivel kevesebbet fogyaszt a dízeled, nem kapod meg így szépen havonta azt a 1000-es, 2000-est, mert elmegy TikTokra, sajtburgerre, gyroszra, kólára, herre, akármire, mert elköltöd. Nem marad a kezedbe, nem spórolsz, ugyanúgy fogod és megveszed a TikTokot. Ezek pár száz forintok, ugye tankolásonként tegyük föl. Tényleg, lehet ugyanannyit tankolsz, mint bele, csak tegyük föl egy alkalom ki fog maradni egy évbe, vagy pár alkalom, meg kevesebbet fogyaszt. Én azt mondom, ezt nem lehet így számolni, hogy mennyivel kevesebbet teszik az autó, annyi, hogy maga a fogyasztási mérőn te fogod látni, hogy hú, de jó, csak 5,5-6 liter teszik a 8,5 helyett, és hogy milyen jó, érted? Azt az egy dolgot elfelejtik az emberek, hogy olyan nem létezik, még sajnos nem jutottunk el odáig, hogy csoda. Szerencse van, de olyan, hogy csoda nem létezik. És lassan, barátaim, dízelesek, úgy állítjátok be a dízelautókat, hogy az csoda. Hogy a dízel az maga a csoda. Mert keveset fogyaszt, jól megy, egyszerűen verhetetlen, minden helyzetben a legjobb a dízel, olyan nyomatékod meg lóerőd van, hogy azt el se hiszed, biztos. És harmadik, ugye az nem elfelejti mindenki, hogy a szervizelése egy dízelnek, 2-3-szoros egy benzinesének, és általában ugye olyan dolgok szoktak előjönni, amik eléggé pénzes dolgok, de ezt ugye mindig el van felejtve, mert a 100 éves kormolós dízelek ugye az csoda. Keveset teszik, jól megy, semmi baja. Csak az az egy probléma, hogy amikor elkezdünk megint ilyen részletekbe belemenni, teljesen vagdalózásba átmegy, meg kulturáltan nagyon kevesen tudnak beszélni, aki kulturáltan el szeretné mondani a dolgát, el szeretné mondani a véleményét, és így kötném át azt, hogy attól függetlenül ez az én véleményem, én utána nézek a dolgoknak, engem nem érdekel a hülyeséged, hogy össze-vissza beszélsz baromságokat, és hogy olyan dolgoknak állítod be esetünkben a dízelt, amiről eddig, ezelőtt egy rossz szavamat nem hallottátok. A benzinesnek is vannak hibái, a benzinesnek is vannak problémái, de ez megint egy más dolog. Itt arra volt szó, hogy egy összehasonlításról beszéltem, hogy kinek mi a jó. Aki sokat megy, vegyen dízelt. Aki keveset, az benzinest. De nem, mert mindenki nekem a torkomnak akarna esni. Most is ez a videó ugye ezt ki fogja váltani, ezért nincs komment szekció, de hogyha lenne, akkor ott is jönnének a doktor professzor dízel fanbolyok, és én azt mondom erre, hogy köszi, ebből nem kérek. Attól függetlenül ez az én csatornám, ugye azt csinálok, amit akarok. Még mindig, és akármennyire szarul esik, és személyedben veszed ezt támadásnak, hogy szépen érvekkel alátámasztva elmondom a véleményemet, amit akárhol után fogsz olvasni, mindenki ugye azt fogja mondani, akinek van kis fogalma hozzá, de nem biztos, mert te kivétel vagy a te dízeleddel, az más ugye, az meg van különböztetve, rá van írva, hogy az ugye, mert az a tiéd szállt az jobb, és
ezt a kérdést, hogy vezetési élmény, mindenki maga tudja, akármennyire fogod verni a segged, de nekem nem fog tetszeni a dízel vezetési élmény. Elmutatod, hogy itt olyan gyorsulásokat élsz át, hogy közben összefosod magad, engem nem érdekel, mert nekem nem tetszik. Akkor se fog tetszeni, hogyha itt maga megjelenik a dízelisten, és elmondja nekem, hogy ez azért jó, mert hogy ez már miért jó, nem érdekel. Nekem ez a véleményem, ebben te neked nincs beleszólásod, és ha nem hallgatod meg, akkor lehet tovább lépni. Lehet zavar téged, lehet valaki most le fognak iratkozni, mert hogy én kiállok egy dologért, de sajnos vagy nem sajnos, sokan nem mernek pont ezért kiállni, mert hogy inkább jó a békesség. Egy-két dologban én is megteszem ezt. Nem fogok sokszor vallásról beszélni, nem fogok politizálni, mert leszarom amúgy is mindkettőt, mert hülyeség, de ilyen dolgokon nem fog belemenni, mert tudom, csak falakba fogsz ütközni, én, mindenki, aki esetleg erről beszélne, de ebbe az egy dologba azért állok ki az igazamért, mert egy rossz szót nem szóltam a dízelről, a benzinesnek is megvannak a hibái, de engem nem zavar. Sokkal több hibája van számomra egy dízelautónak, mint egy benzinesnek. Ez nem fog megváltozni, lehet, hogy neked csoda motorod van, te mindent tudsz, soha nem lesz baj, egyszerűen gyönyörű, egyszerűen minden csodálatos, de attól függetlenül ez az én véleményem. Nem lesz beleszólásod, ezt már magamat ismétlem. Összegzésként szeretnék mindenkihez szólni, aki benzines, aki dízeles, aki dízelbenzines, amúgy én is sokszor vezetem mind a két autót, de hogyha saját magamnak, akkor használtan a büdös életben nem fogok dízelt venni, mert én tapasztalatból több nekem ismerőseimnek volt, nem nekem, minden egyes dolog beszarhat rajta, ami esetünkben egy benzinesen tovább bírja. És akármennyire vered a segged, meg engem hülyézel, hogy én vagyok a hülye, és úgy olvas utána, hülye gyerek, és ugye ilyen szépen meg lehet fogalmazni egy dolgokat. Én nem személybe támadom az embereket, se a benzineseket, se a dízeleket, de hogyha szeretnék valami mellett kiállni, akkor azt megteszem. És akkor is meg fogom tenni, hogyha neked az nem tetszik. Ez az én véleményem, ezt vállalom akárki előtt az egész világon, és én azt mondom erre, hogy attól függetlenül, hogy ez a kérdés van a kettő között, elmondom neked, mi a jövő. Benzin vs dízel? A válasz elektromos motor. Ennyi. Az a jövő. Úgyhogy én ezzel be is fejezném, és ezzel hagyok kicsit időt gondolkodni, hogy miért kell ilyen vitába bele, meg miért kell személyes szívre venni meg ezt az egész dolgot, hogy nem tudsz normálisan meghallgatni egy tőled eltérő véleményt. Hát sajnálok, öreg, te fogsz őszülni, nem én nyugodtan alszok, te lehet, hogy nem. Örülök, legalább valakiből valamit kiváltanak a videóim. Köszi, hogy itt voltatok velem. Ha szeretnétek, még beszéltek komolyabban is a témáról, mert csak komolytalan emberekkel beszélgettem eddig, normálisabban nem lehet. Sok olyan van, aki tényleg normális, és lehet vele értelmesen vitatkozni, és nem veszekedni, mert valaki a fogalmat nem érti, hogy a vita az fejleszti az ember érvelési képességét. A veszekedés az pedig a fröcsögő szájjal való ordibálás, meg az anyázás. Azt köszi, nem. Szóval én Szilárd voltam, ha tetszett, akkor iratkozz fel, és nyomj egy lájkot, ha nem tetszett, nyugodtan diszlájkold, legalább látom a visszajelzéseket, és örülök és üdvözlök mindenkit a csatornámon, és lehet ilyen videókra is számítani, általában live-ok és könnyedebb témák mennek, meg ilyen poénosabbak, de néha oda kell szólni, hogyha az úgy kívánja, úgyhogy én Szilárd voltam még egyszer, és találkozunk a következő videókban. Szevasztok!